Az ördögi tasmán. Mi ez az őrült lárma botrány? Ez egy tornádó szaga. Úgy hasonlít, de az nem lehet. Ez a felfordulás zűr maga. Saját házát kész figyelni. Most meg felrúgja a kerti grillt. Medencében nem hagy vizet ő, és rád köpi, nem meglepő. Jól vigyázz, mert itt van közel. Vigyázz, mert itt van közel. Te gyorsan menekülj, ha lehet, hamar keresd egy jó helyet, hiszen itt van közel. Vajon mi bosszantja így? Talán a düh tárgya egy lány. Nem beszél